Haza! Nyomjattál! Tudtam, hogy meleg! Uram, vedd ki az egyiket, vedd ki! Azaz! Mindjárt! Ne, gyorsan! Ne engedd ki! Ne engedd ki, hallod, Nórán! Nórán, mász már beljebb! Kiválsz! Lőrisz, bemészted, agadtam, hogy neked beszakad. Megfogom a kabátot. Nem para! Lőrinc, itt borulni! De hogy fog? Megnakjuk! Várjál! Lőd meg egy kicsit! Ülj a sarkadra. Nyugi srácok, megindultok szegény! Evez! Másik már át kell szúrni! Várj, ne, Szili! Lökjük! Szili, lökheted! Várjál! Lökheted! Várj, törjétek össze a jeget! Minek ő? Az milyen vagy? Várjál! Dobd be a lórátot előre, az betöri a jeget, hogy a lőni. Tudod, van ezek törj elő! Jövök már este! Gyerinek, vegy! De tudom már milyen lehetett tudni. Na látjátok, ezért nem tettem, ne döntössél! Megtörik a jeget! Jó, várjál, mindjárt, jó, löp ki! Úgy van, mindjárt be... Nos, valahogy beszakad, vagy valamiért bele... Úgy van! Így is van! Nem látod ezeket az izézen lapátokkal. Törik szét alattad. Tudtam én, hogy ez az én sportom! Adj oda a lőrisz! Most fog beesni! Dobjuk át, Csili, és húzzuk át a túloldalon a jég tetején. Lőrinc! Itt van egy... Na, mindenki jöjjön be egy italra, megyünk. Húzzuk már beljebb egy kicsit! Engedd, húzzát ezen a cuccon! Peti fényképet sökbe! Kinyaparton vagyunk! Most húzd meg! Nem, most már egy kicsit beborulok! Na, borítsuk be! Lóhán, te erre húzzad! Srácok, ez életem fal! Most hagyjuk már ott! Várj! Most a part közelébe húzzuk ki! Ne. Hogy is van? Várjál, itt ez így nem ez! Mennyi csuka van ez? Ez ma meg! Húzd meg! Húzd meg! Légy szíves, Istenem! Úristen! Húzzatok ki, légy szíves! Hagyjuk már ott! De mindjárt, Lórát, te is húzzuk. A Peti most! Nem húzd már, Lórán! Miért ne? Oda átviszed a... Arra menjél! Ereszd neki, ereszd! De miért? Eresztem! Hogy várjál, még ott vagyunk! Na jó, most inkább megyek is amarra az oldalra. Jó, jöhet! Helyen vagy. Az nem jó. Húzom! Hozd meg! Ne húzzad, Lórán! Jó. Hülye vagy, basz meg! Itt, elejét. Jól van! Ne, ide tudom! Nyugi! Abba nem érted, Nyugi! Nyugi, most gyere! Tetőbe kapaszkodj! A szét vagyok. Basz meg, akkor miért húztál föl? Az induljál! Induljál Nem, a ki, ne kötélbe legyen! kapaszkodj és indulj el! Ebbe az első kötélbe kapaszkodj! Nyugodon, dugd bele! Már ilyen életlen. Gyere már meg, kiborítom! Várjál már! Ez nem fog. Gyere már! Engedj vissza, hogy megfordulja! Nem! Mindjárt elsüllyed, úgyhogy menjél!